Máté evangéliuma első rész, 18. verstől, jó? Igazából Jézus születésé a címe ennek a résznek. Jézusnak, a mesiásnak születése a következőképpen történt. Mária, Jézus anyja, József jegyese volt. Azonban még mielőtt összeházasodtak volna, kiderült, hogy Mária gyermeket vár, mert a Szent Szellem által áldott állapotba került. József istenfélő ember volt, és a mennyasszonyát meg akarta kímélni a nyilvános megszégyenítéstől, ezért elhatározta, hogy inkább titokban küldi el Máriát, és így válik el tőle. Ahogy ezen gondolkodott, álmában megjelent neki az örökkévaló egyik angyala, és ezt mondta: József, Dávid fia, ne félj feleségül venni Máriát, mert a méhében lévő gyermek a Szent Szellemtől fogant. Fiút szül majd, akit te nevezzel Jézusnak, mert ő fogja megszabadítani népét a bűneiből. Így teljesedett be, amit az örökkévaló mondott a próféta által. Nézzétek, a szűz gyermeket vár, és fiút fog szülni, akinek Immanuel lesz a neve. Ez a név azt jelenti, Isten velünk van. Ezután József felébredt álmából, és mindent úgy tett, ahogy az örökkévaló angyala parancsolta neki. Feleségül vette Máriát. Édesatyánk, szeretnénk rád bízni magunkat. Arra kérünk, hogy szólj hozzánk te. Arra kérünk, hogy vegyél ebből ki minden emberit, és maradjon csak az, amit te üzensz nekünk. Fiad nevében kérjük. Ámen. Szóval az elején azt olvastuk, hogy József és Mária jegyesek voltak. Nem voltak házasok, de már vőlegény mennyasszony voltak. És mielőtt összeházasodtak volna, elkezdett látszani, hogy Mária gyereket vár. Elég ciki volt ez abban az időben. Nem úgy, mint ma, hogy valaki még nem házas és gyereket vár. Ma ez azt hiszem, hogy eléggé hétköznapi dolog, de nem azért, mert így helyes, hanem azért, mert az emberek azt mondják, hogy így helyes. De gondoljuk csak bele magunkat József helyébe. Képzeld el, hogy abban az időben, amikor soha nem fordult elő, hogy házasság előtt valaki terhes lesz, legalábbis nem ebben a környezetben, ahol ők éltek, ahol törvények voltak, ahol Isten tanításai szerinti jellemben éltek az emberek, vagy nem tudom, hogy mondjam. Képzeld el Józsefet, aki egy istenfélő ember volt. Azt gondolom, hogy egy különleges ember lehetett akkoriban, különben nem lett volna erre a feladatra kiválasztva. És megtudja, hogy a mennyasszonya terhes. A baj ott kezdődik, hogy azt is tudta, hogy nem tőle. Érted? Hogy terhes a mennyasszonya, és nem tőle terhes. És az a lány, akit szeretett, akiért oda volt, akit fethetetlennek ismert, akit egy istenfélő lánynak ismert, és azt gondolta, hogy majd egy istenfélő asszony lesz az ő oldalán belőle, terhes. Hát akkoriban ez azzal járt, hogy a vőlegény, ha ezt elárulta az embereknek, hogy a mennyasszonya terhes és nem tőle, de ezt így finoman megkövezéssel elrendezték, az azt jelenti, hogy addig dobálták kövekkel, amíg meg nem halt. Aztán, ha olvasod tovább, akkor látod azt, hogy József most sajnálatból, szeretetből, nem tudom, lehet, hogy mind a kettőből, de úgy döntött, hogy titokban megbeszéli Máriával, hogy menjen el, felejtsék el az egészet, hagyják ezt az egészet ennyiben, és meneküljön, és
mielőtt még utoléri a baj, tűnjön el. Mivel járt volna ez? Képzeld el, mivel jár? Nem kérdés, hogy mindenki megtudja, hogy a Mária nem azért tűnt el, mert akkoriban nem szoktak csak úgy eltűnni az emberek, ugyanúgy, ahogy ma sem. Nyilván valami volt a füle mögött. Ahova menekül esetleg, ha sikerül elmenekülnie, ott ő örökké bujkálhat, örökké egy ilyen számkivetett, másra utalt, egy ilyen senki lett volna, és ha megszüli a gyerekét, akkor az a gyerek nagyon nagy eséllyel egy megbélyegzett gyerekként nőtt volna föl. Egy megvetett, megbélyegzett gyerekként. Fölmerülhet a kérdés, hogy miért beszélünk Józsefről. Hát egy hét múlva karácsony, nem? József egy ilyen furcsa mellékszereplőjének látszik ennek a történetnek. Nem szól egy szót se. Nézd meg a Bibliát, egyik evangélista sem ad egy szót se a szájába. Tehát végigmegy a 4 evangélium úgy, hogy József nem szólal meg. Érted? Semmit. Mintha ilyen kis szerencsétlen, bárgyú, akarat nélküli, ide-oda rángatható, húzgálható, könnyen befolyásolható ember lenne, igazi akarat és szándék nélkül. És amikor eldöntötte, hogy kiadja Mária útját, azt írja, hol van? Ezért 19. vers végig. Ezért elhatározta, hogy inkább titokban küldi el Máriát, és így válik el tőle. És a 20. vers, ahogy ezen gondolkodott, álmában megjelent neki az örökkévaló egyik angyala. És elmondta Józsefnek, hogy hát nem kell attól tartania, hogy Mária elcsábult és megcsalta őt, hanem hogy ez így rendben van, és Isten szerinti dolog, hogy Mária terhes. Nem tudom, hogy szoktál-e álmodni. Nem tudom, ez egy ilyen érdekes kép. Tehát így képzeld el, hogy elkezdett ezen gondolkodni, és álmában megjelent neki az Úr angyala. Tehát az egész úgy történt, hogy leült vagy lefeküdt, és neki állt agyalni, hogy ezt az egésszel most mit kezdjen. Tehát így eldöntötte magába, hogy elküldi a Máriát, de mégis azért a részleteket végig kell gondolni, ki kell dolgozni, és hogy az egészet hogy oldja meg, és aztán álmában megjelent az angyal neki. Lehet, hogy ez egy ilyen félálomban levő gondolkodásnak tűnhetett a számára, tűnhetett volna akár. Képzeld el, hogy hányszor vagy úgy, hogy felébredsz, van valami a fejedben, hogy mi volt, és mit tulajdonítasz neki? Hát nem az agyunknak a kis... Ha rossz álom volt, akkor ilyen csökött... Mi a jó szó erre? Ilyen barangolása az agyadnak? Ilyen tudatalatti csapongás, nyilván jelentéktelen, nyilván nincs semmi jelentősége. És utána azt olvassuk, hogy József felébredt, és mindent úgy csinálta, hogy az angyal mondta. Szerintem szó szerint van így leírva, hogy volt. Azután József felébredt, ez a 24. vers, az álomból, és mindent úgy tette, hogy az örökkévaló angyala parancsolt neki. Csak nekem van melegem?
Mire volt Józsefnek szüksége ahhoz, hogy így döntsön? Hogy felébredt, és mindent úgy csinálta, hogy az álmában mondott neki az angyal. Mi kellett neki hozzá? Hit kellett. Én állítom nektek, hogy olyan hit, mert én, ha álmodok valamit, nem feltétlenül így reagálok. Te így szoktál? Tehát ha úgy érzed, hogy kaptál egy üzenetet Istentől, álmodban, nem álmodban, a szomszéd mondta, mindegy, hogy, te ezt így reagálod le? Hogy ráeszmélsz, hogy ez az volt, és rögtön nekiugrasz, és csinálod? Én nagyon sokszor úgy elmegyek mellette, mintha egy jelentéktelen dolog lett volna. Mintha egy szösszenet, valami nem valós, nem földigérő, csak egy képzelmény, csak egy ide nem illő dolog. Nem az életembe illő dolog. Érted? Mi most egy olyan korszakot élünk, ahol Jézus nem látható, kézzel nem megfogható. Nem ülhetsz le vele magad mellé, nem ültetheted le, és nem beszélgethetsz vele úgy, mint egy másik emberrel. Nem vagyunk abban a helyzetben. Ahhoz, hogy ezen a gödrön át tudjunk lépni, ahhoz ugyanarra van szükségünk, ami Józsefnek megvolt. A hitére, a hitünkre. Azt írtam ide, hogy van egy eszköz, amivel legalább annyira valóságos lehet számunkra, mintha fizikailag itt lenne Jézus. Sőt, talán még annál is inkább, vagy annál is jobban. És ez az, amit Józseftől tanulhatunk, a hit. És ráadásul József még ki is tartott végig ebben a hitében. Túl sokat nem ír róla a Biblia, de kiderül, hogy felnevelte a gyereket, Jézust felnevelte, dolgozott vele együtt. Ez azt jelenti, hogy úgy bánt vele, mint a sajátjával. Megtanított neki mindent, amit tudott. Próbált belőle, ahogy ma mondanánk, a legtöbbet megpróbálta kihozni belőle, nem? Aztán elengedte, amikor önálló akart lenni. És látta meghalni. Amikor Jézus az élete teljében volt. Látta meghalni. És azt sem tartom kizártnak, hogy akár látta az üres sírt. Utána. Ezzel csak oda akartam kiukadni, hogy az ő hite, mire az élete végére ért József, addigra nem volt számára kérdés, hogy amiben hitt, az igaz-e vagy nem igaz. Hogy az tényleg úgy volt-e, ahogy megálmodta. Hogy tényleg így volt jól, és így volt rendben, ahogy csinálta. Igazából erre a két dologra van nekünk is ma szükségünk, hitre és kitartásra. Ez a kettő viszel oda, ahova József eljutott. Ez a kettő kell ahhoz, hogy ne csak túléljünk, hanem éljünk. Mert ebben a világban a legtöbben csak túlélnek. És sokszor mi is csak túlélünk. De ha van hitünk és kitartásunk, akkor megéljük az életünket, és nem csak túléljük. És igazából hitre és kitartásra van szükség akkor is, amikor az egyházra vagy a gyűlire gondolunk. Nem? Mert akármilyennek is látszik, akármilyen helyzetben is van, még mindig Jézus Krisztushoz tartozik, és Isten oltalma alatt van. De honnan volt ekkora hit Józsefben? Egy kicsit így agyalj rajta, hogy honnan volt neki ekkora hite? Nem volt előtte Krisztus, ő csak a törvényt ismerte, teljesen jóhiszeműen szerzett magának valószínűleg egy gyönyörű mennyasszonyt, és hirtelen így minden elromlott körülötte, hogy kiderült, hogy Mária terhes.
Honnan volt annyi hite, hogy innen ő errefelé menjen tovább? És ne arra, amerre mehetett volna, vagy amerre 10-ből 9 menne. Érted? Honnan volt ez a hite? Azt gondolom, hogy nem tanulta. És azt hiszem, hogy pont ez a lényeg. Hogy József semmiben nem volt más, mint mi. Ugyanolyan ember volt, mint te vagy mint én vagyok. Semmi nem különbözteti meg őt tőled, vagy tőlem. Ugyanazok voltak a lehetőségei, mint neked, vagy nekem. Másképp mondom. Nekünk is megvan ugyanaz a lehetőségünk, ami megvolt Józsefnek, amivel ő élt. Igazából Istentől kapta azt a hitet, amivel képes volt felnevelni Jézust, képes volt felnevelni Isten fiát, amivel képes volt felnevelni Istent itt a földön. Képzeld el, hogy milyen lehet Jézus apjának lenni. Képzeld el, hogy milyen lehet, amikor kicsit faramuci hangzik, de ha szó szerint nézzük, és ha elfogadjuk, hogy Jézus Józsefnek a fia volt, annak ellenére, hogy nem a fia volt, nevelt fia volt, de Isten az ő fia volt. Jó, ezt csak a végén tudta meg. De neki állt az életnek úgy, hogy volt hite, és nem volt más kapaszkodója, csak a hite. Igazából Isten nekünk is ugyanezt a hitet ugyanúgy tudja adni. Sőt, ő annak örül, hogyha mi elfogadjuk, mint ahogy József elfogadta tőle. Ez csak a reakcióinkon múlik. Csak azon, hogy reagáljuk le a helyzeteket. Ha Isten szól hozzád, ha Isten azt mondja, hogy figyelj, én itt vagyok, és neked vagyok itt, és fogadj el engem, mert neked az jó, mert a gyermekemmé akarlak tenni. Neked van lehetőséged igent mondani. És csak rajtad áll. Senki máson. Így nincs olyan ember, akinek Isten azt mondja, hogy te nem lehetsz a gyerekem. Isten mindenkinek egyformán ajánlja. Neked is, nekem is. Csak az kell hozzá, ami Józsefben megvolt. Az a picike kis dolog. A hit. És a hit, sokan mondják azt, hogy én nem tudok hinni. Hallottad már ezt? Egyszerűen nem tudom elhinni. Próbáltad? Kérted? Kérted Istentől, hogy segítsen? Kérted Istentől, hogy adjon hitet? Kérted, hogy változtasson valamin? Segítsen másképp látni? Megteheted. Megteheted. Ő segíteni fog. Isten ezt megígérte, és még soha nem volt olyan, hogy Isten valamit megígérte, és nem adta meg, vagy nem teljesítette, vagy nem tartotta be. Isten nem ember, hogy becsapjon. Azt az emberek teszik. Isten, ha azt mondta, akkor ő azt megteszi. Leírtam ide egy példát, és ez talán jó erre bizonyítéknak, hogy Isten megteszi, amit megígér. Ebben a rövid részben, amit olvastunk, van egy pici kis profécia. 700 évvel Jézus születése előtt. 700 évvel. A próféta ezt elmondta. Mivel ez az ígéret elhangzott, mert a próféta azt mondja, amit Isten mond neki, tehát olyan, mintha Isten mondta volna, ő ezt megígérte, 700 évvel később ez megtörtént. És ez nem azt jelenti, hogy neked Isten valamit ígér, várnod kell 700 évet. A te életedben ez másképp működik. Amit neked ígér, az a te életedben történik meg. Érted? De amit megígér, azt megtartja. Igazából a hit, és az az új élet, ami Istenben lehet számodra, az Isten ígéretei közé tartozik.
és ő ezt be is akarja tartani. Csak rajtad áll, hogy te a másik oldalról elfogadod-e az ajánlatát. József vehette volna félváról ezt az álmot, nem? Mennyire könnyű lett volna úgy állni hozzá, hogy mi állunk néha az álmainkhoz. Mennyire könnyű lett volna azt mondani, hogy de szép lenne, ha ez igaz lenne. Hát de sajnos ez van. Viszlát. És megtámasztja Máriát, hogy mehetsz. Érted? És még ő a kegyes, és ő a jó. Más nem tenne ilyet. Csak ő ilyen jó hívő, hogy nem árt a mennyasszonyának, aki ilyen csúnyán megbántotta őt. Hát nem normális lett volna így reagálnia? Hát mennyire normális, ha ma egy ember azt mondja, hogy én nem hiszem el. Nem, nekem ez nem megy. De nem is próbálja meg. Ugyanolyan normális, ahogy normális lett volna, hogy József nem úgy reagál, ahogy reagált. De annyira jó példa, hogy József ebbe a nagyon kicsit valószínű dologba kapaszkodott bele. Most képzeld el, valószínűség. Azt mondja neked az álmod, hogy aki megszületik a mennyasszonyod által, az nem a te gyereket, hanem Istené. Ember megszüli egy Istennek a gyerekét. Normális ez? Akkor egy zsidó fejében ez normálisnak tűnt? A mesiást királyként várták, nem egy csecsemőként, egy jelentéktelen nő által. Szegény csórók voltak, Jászolban született Jézus, nem volt annyi pénzük, hogy megfizessenek egy jó helyet. Szerinted egy király onnan fog születni? Józsefnek ezt egyszerű volt elhinni? Hát biztos, hogy nem. Könnyű neked elhinni, hogy Isten van, és azt akarja, hogy te az ő gyereke legyél, és örökséget kapja ő miatta? Hát én, ha nem lennék hívő, akkor nagyon nehezen válnék hívővé. Hál' Istennek egy olyan családba születtem, hogy az anyatejjel együtt ezt a hitet megkaptam, mert Isten ismert annyira, hogy nem sok esély lenne másképp. Ezért mindenkit megértek, aki tiltakozni akar. De pont azért, ahol most tartok, tudom azt, hogy nagyon bölcs. Kicsit másképp gondolkodni. Kicsit elképzelni az elképzelhetetlent, és esélyt adni annak, ami nem tűnik valószínűnek. Képzeld el, hogy mit nyerhetsz és mit veszíthetsz. Ha tényleg van Isten, és tényleg van menny és pokol, akkor mi a nyereséget, ha mégis bedőlsz neki, és azt mondod, jó van Isten, és utána nézek ennek közelebbről. Végre keresek egy Bibliát, és megnézem, hogy mi van benne. Végre letérdelek, összeteszem a kezem, és megkérdezem Istentől, hogy van-e valami, amit tudnom kéne róla, vagy tőle, vagy vele kapcsolatban. Mert válaszolni fog. Válaszolni fog. Ahogy az első karácsonykor, Jézus születésekor valami fantasztikus dolog kezdődött itt a világban. Úgy tudsz te is most egy esélyt adni annak, hogy valami fantasztikus dolog kezdődjön a te életedben. Csak azt kívánom, hogy legyen hozzá elég bátorságod. Amen.